Biztosítok, hogy a frissebben meg fogunk kóstolni ezt. Igen, már kibontottam, mert miért ne? Ilyen a hátterem nagyon menő. És megkóstolom. Kicsit ragad egyébként, de... Rendben ember. Kicsit. Játok a kommentbe, hogy ti is kóstoltatok már ilyet. Mindjárt iszom is, csak megkóstolom. Szóval kis bontottam ezt kis rúzsos kis... Jó. Most jöttem rá, hogy nem az egészet bontottam, nagyon jó. Még ez is be van csomagolva, ez hihetetlen. Akkor ezt is kibontom. Csak nem tudom, hogy. Ja. Ja, igen, az a könnyű kibontású. Nagyon finom. Kicsit kólás íze van. Meg olyan íze van, mint amikor mondjuk lefagyasztod a kólát, ilyen házi készítésű kólafagyit csinál. Sziasztok! És elfelejtettem megköszönni. Sziasztok! Ennyi voltam. Sziasztok!